új emberek, új érzések. Mindenki mosolyog, mindenki vidám, ugyanakkor hihetetlen komoly munka folyik. Időben fel kell ismerni azt, hogyha valakinek külföldi jelentkezési tervei vannak. Olyan készségeket tudnak elsajátítani a gyerekek, ami nem is létezik a közoktatásban. Olyan diákoknak ajánljuk az NGM-et, akik szeretnének aktívan hozzáállni a világ megismeréséhez, akik kíváncsiak, érdeklődőek, motiváltak, akik kicsit többre vágynak, mint amit a suli megad nekik. A diáknak elsőre belépve biztosan feltűnik, hogy nem beszélünk magyarul. Tényleg csak angolul kommunikálunk egymással. Ebben biztos, hogy fejlődtem. Hogy angolul ki tudjam magam fejezni, el tudjam mondani a véleményemet összefüggően. Alapvetően az a célunk, hogy önálló, tudatos, magukról, őket körülvevő világról tudatosan gondolkodó, és azt formálni tudó, illetve akaró diákokat képezzünk. A középiskolás programjaink első 3 évében a készségfejlesztésre, az orientációra és az angol nyelvre fókuszálunk. A magyarországi felsőoktatás felvételi követelményei azok nagyon eltérőek a nyugat-európai és amerikai felvételi követelményektől. Egy 9-es vagy 10-es diák nem feltétlenül tudja még, hogy a középiskola végeztével Magyarországon vagy külföldön szeretne tovább tanulni. Viszont, hogyha valaki részt vesz a programunkban, akkor az biztos, hogy a kaput nyitva hagyja maga előtt. Bálintot azért írattuk be az NGM Akadémiára, először is segítség a pályaorientációban, tehát azért egy 16-18 éves gyereknél nincsenek még ezek az információk meg, illetve szerettük volna, hogy bővüljön az angol nyelvkészsége, és a harmadik oldalról, amíg ő úgy gondolja, vagy olyan döntést hoz, hogy külföldön szeretné az egyetemi tanulmányait végezni, akkor itt az NGM-nél kapja meg ehhez a legtöbb információt és a legtöbb segítséget. Nagyon sok mindent tanulok itt, amit az iskolában nem tanítanak meg. Az iskolában inkább a lexikális tudásra mennek, hogy bemagolja az ember a tananyagot, de itt az NGM-nél olyan készségeket, olyan tudást tudnak fejleszteni, ami később való életben és az egyetemen rendkívül fontos lesz. A bemagolt anyag az elszáll. A mi diákjaink, ők amikor majd 5-10 év múlva a munkaerőpiacra be fognak lépni, akkor valószínűleg nagyon sokuk olyan munkaterületen fog dolgozni, ami még esetleg most nem is létezik. Az Oxford Egyetemnek jött ki nemrég például egy kutatása, amiben azt mutatták be, hogy az amerikai munkavállalóknak a 47%-a el fogja veszíteni az állását a technológiai fejlődés következtében. Vagy például a LinkedInnek a felmérése, ami azt mutatta, hogy a ma legnépszerűbb 10 pozícióból 8 5 évvel ezelőtt még nem is létezett. Nagyon flexibilis, kreatív pozíciók, akár szakmák között mozgatható emberekre van szükség. Ahhoz, hogy versenyképesek tudjunk maradni, mind egyéni, mind nemzetgazdasági szinten, át kell helyezni a hangsúlyt, a fókuszt a lexikális tudásról a készségfejlesztésre. Azokra a készségekre fókuszálunk, amikre a hagyományos iskolában nincs se idő, se kapacitás. Kreativitás, fejlesztés. Együttműködés, kritikus gondolkodás. Hogy írjunk meg egy tökéletes esszét, amit például az iskolában nagyon nem tanítanak meg. Prezentációs, írás-olvasás készség. Látókör tágítása. Konfliktuskezelés. Önbizalom. Meg tulajdonképpen valamennyire az is, hogy hogyan bontakoztassuk ki magunkat. És talán az egyik legfontosabb, ami szinte minden workshopunkon jelen van, a csapatmunka. Amikor beérkezik hozzánk egy diák, nagyon sokszor életében először van olyan szituációban, hogy arra kéri meg a tanár, hogy forduljon oda a társához és dolgozzanak együtt.
és nagyon sokszor ezt nem tudják még, hogy kell csinálni, hogy kell leosztani a felelősségeket, hogy kell jól megszervezni az idejüket, viszont nagyon gyorsan tanulnak, és nagyon jó látni azt, hogy mennyire fel tudják ennek venni a ritmusát, hiszen később az egyetemen is ezt kell majd csinálniuk, illetve a munkahelyek is csapatmunkáról szólnak. Arra igyekszünk helyezni a hangsúlyt, hogy nagyon-nagyon sok legyen a kommunikáció a tanár és a diák között, a diákok egymás között. Nagyon sok beszélgetés van, nagyon kíváncsiak vagyunk a diákok véleményére, és nagyon érdekes látni, amikor jön egy új diák, akkor neki nagyon furcsa az, hogy ő vélemény nyilváníthat, és hogy figyelünk rá. És mindig nagyon jó látni, amikor eltelik egy pár hónap, és hirtelen aktív lesz, és jól érzi magát, és magabiztosabb lesz, mert úgy érzi, hogy az ő véleménye is számít. Csináltunk mi egy felmérést, amiben 500 középiskolás diákot és 500 szülőt kérdeztünk meg arról, hogy kaptak-e bármilyen segítséget az orientáció terén az elmúlt 2 évben, és a válaszadók 2/3 azt mondta, hogy semmilyen segítséget nem kapott. Mi abban hiszünk, hogy akkor tudunk igazán segíteni a fiataloknak, hogyha impulzusokat, minél több impulzust adunk nekik, és nagyon fontos, hogy ezek az impulzusok valósak legyenek, olyan személyektől érkezzenek, akik a saját szakterületük, tudományterületüknek a szerelmesei, és ezt a lelkesedést át is tudják adni a diákoknak. Különböző cégekhez mentünk be, híres magyar cégekhez, például a Prezihez és a Mitóhoz, és ott kaptunk egy igazi ilyen érzéssokkot tőlük. Itt sokkal közvetlenebből találkozik valaki azzal, hogy mit csinál egy kreatív, vagy egy marketing menedzser, vagy éppen egy korboncnak. És hogy tényleg nem az volt, hogy elolvastam egy internetes cikket, vagy láttam a Facebook oldalukat, hanem tényleg bementünk a Prezinek az irodájába, és a Preziben dolgozó ember tartott egy előadást, és körbevezetett minket, és válaszolt a kérdésünkre. És ez egy sokkal teljesebb előadás volt, mint amit bárhol kaphattunk volna. Engem így mindig is az érdekelt, hogy vajon amit tanulok, azt hogyan fogom alkalmazni. Az engémnél nagyon sok segítséget kaptam magával a felvételével kapcsolatban, mert nekem semmilyen információm nem volt arról, hogy hogyan zajlik egy folyamat. Amiben a legtöbbet segített az engém az az, hogy emberekkel találkoztam, akik most is már meghatározó szerepet játszanak az életben. Rengeteg bátorítást kaptam az engémtől, mert én nem voltam biztos magamban. Tudtam, hogy én nagyon szeretnék újságírást tanulni, de nem gondoltam bele, hogy elég vagyok ahhoz, hogy én jelentkezzek egy ilyen szakra. Nekem mind szakmailag, mind személyesen az így elég sokat adott. Tényleg megtanultam saját életemet menedzselni. Maga a probléma megoldás az, ami így sokkal jobban megy. Felkészültem arra, hogy igen, én most akkor egyedül fogok élni, és egyedül kell intéznem mindent. Lehet, hogy így eleinte kicsit ijesztő, de szerintem az engém az így elég sokat segít abban, hogy ezt egy kevésbé ijesztő folyamattá tudja tenni. Én azt üzenném, hogy ne féljenek belevágni semmibe. Legyenek bátrak abban, tényleg, hogy mi érdekli őket, és így próbálják ezt az egész dolgot minél több oldalra kell bejárni. Most az egyszer kell annyira hajtani, hogy tényleg be kell jutni erre az egyetemre, és tényleg kezdjenek el tanulni, mert ez egy nagyon meghatározó része lesz az életükben. Vágjál bele, és sikerülni fog. Én eszméletlenül élvezem. Egy nagyon dinamikus, nagyon fiatalos, kreatív közösség ez, és ez átterjed a diákokra is, illetve a diákokról átterjed ránk is. Külföldön szeretnék tovább tanulni. Eddig 4 offert kaptam. Valószínűleg pszichológiai irányba szeretnék tovább tanulni, meg szeretnék egy óvodát is. Kémiát szeretnék tanulni Cambridge-ben. Én Business Innovation és Entrepreneurship-et fogok tanulni az elkövetkezendő 4 évben. Úgy gondolom, hogy az engém ebben nagyon sokat tud nekem segíteni, hogy nekem ez az álmom valóra váljon. Én azt tudnám mondani, hogy az a jó képességű diák, aki komolyan gondolja az egyetemi továbbtanulásait, annak itt a helye az engémben.